Sziasztok, Dióna vagyok. Meg fogjuk nézni most ez alapján, a kirakás alapján, hogy mi vár rátok július hónapban, milyen energiák vannak, mit mutatnak az égiek, mire kell figyelni, és úgy általánosságban mi az, ami a július hónapban leginkább központi szerepet kap. Hogyha valaki szeretne személyre szabott kirakást vagy asztrológiai elemzést tőlem, akkor látogass el a www.diona.hu weboldalra, és ott megtalálod az összes szolgáltatásomat árakkal és a lehetőségeket. Na de akkor lássuk a július hónapot. Hát a július sem lesz egy egyszerű hónap, az biztos. Megint csak fognak szétrobbanni, szó szerint szétrobbanni olyan nem működő dolgok, kapcsolatok, amik már nagyon-nagyon régóta húzva vannak, teljességgel feleslegesen, mert már nincsen semmilyen karmikus töltetük, nincs benne semmi egyéb több dolog, csak egy erőteljes ragaszkodás, vagy valami olyan negatív minta, ami nem engedi szétszakadni azt, aminek már szét kellene szakadni. Ezen kívül pedig lesznek olyan dolgok, amik pont, hogy előre visznek, pont, hogy összehoznak, pont, hogy lehetőséget biztosítanak arra, hogy kapcsolódások kerüljenek előtérbe, hogy a kapcsolatok helyre kerüljenek, hogy bizonyos kapcsolatokban az egyének egymásra tudjanak találni, de most már felvállaltan, és olyan váratlan helyzetek lehetnek, amik kifejezetten abban segítenek, hogy meglegyenek a közös célok, hogy előbbre tudjanak jutni azok a kapcsolatok, amik az égben köttettek, amiknek előbbre kell jutni. Úgyhogy vár ránk sok minden, de aztán nézzük most az egyes heteket júliusban. Először is nézzük meg július első hetét. Július első hetében még nem igazán tudnak megvalósulni a vágyaink, sőt, kifejezetten le vagyunk ragadva még olyan múltbeli dolgokban, olyan erőteljes, mély változásra késztető dolgokban, ami nem engedi azt, hogy ezeket kikerüljük, hanem igenis itt az ideje most már szembenézni ezekkel a dolgokkal. Most már nem tud működni az, hogy szőnyeg alá söpörjük ezeket, most már nem tud működni az, hogy jaj, majd valamikor foglalkozunk vele, mert nem engedik az égiek azt, hogy ne legyünk őszinték önmagunkhoz, és ami nem működik, ami már hátráltat, ami visszahúz, ami erőteljesen csak a ragaszkodásról szól, azt igenis kénytelenek vagyunk magunk mögött hagyni, és a saját lelkünk érdekében. Tehát ez annyira erőteljesen ott van, és annyira erőteljesen húz a lelkünk a helyes irányba, oda, ahova valóban tartozunk, amit valóban csinálnunk kell. Ez nem csak kapcsolatokra vonatkozik, hanem bármire. Lehet ez a munkaterületén, hivatás területén, hogy elkezd húzni a lelkünk erőteljesen oda, ahol lennünk kell, ahol azt kell csinálnunk, ami a lelkünknek jó, amivel a lelkünket tudjuk fejleszteni, ami az itteni leszületésünknek a leginkább megfelelő, és ezzel kapcsolatban jönnek üzenetek, hírek, mindenhonnan, úgyhogy figyeljünk a jelekre, mert nagyon fontos jeleket kaphatunk. Ez lehet akár egy film, amit a tévében megnézünk, vagy lehetnek olyan mondatok, idézet, bárhol a közösségi médiában, vagy egy könyvből olvasunk egy részt, vagy csak beszélgetünk valakivel, és pont mond egy olyan mondatot, amire szükségünk van, akár tanfolyamon, vagy bármilyen tanulási lehetőség során hallhatunk olyan mondatokat, olyan információkat, amire nekünk pont szükségünk van ahhoz, hogy el tudjunk indulni. És a szerencse megtámogat minket, tehát szerencsések lehetünk, de ahhoz igenis el kell indulni. Az elinduláshoz viszont le kell zárni azokat a múltbéli dolgokat, amik még visszahúznak, amik nem engednek, amik erősen kötnek még abba a helyzetbe, amiben most éppen vagyunk. A második héten kifejezetten segíteni akarnak minket az égiek,
méghozzá ajándék formájában, tehát valami pozitívumot fogunk kapni, ez nagyon hirtelen lesz, és nem is számítunk rá, és ettől lesz a legjobb, és érdemes ezt megragadni. Még akkor is, hogyha nagyon erős félelmek jönnek elő, ha nagyon erőteljesen azt érezzük, hogy hát ez nagyon nagy költség, vagy emiatt nagyon sok mindenről kell lemondanom, de akkor is meg kell ragadni, tehát csak azt tud most visszahúzni a valódi lehetőségektől, hogyha odaállsz a saját utadba, és a félelmeid irányítanak, vagy előre elkönyveled, hogy úgyis veszteséggel jár ez az egész történet. Ez most nem csak anyagi szempontból, de akár lehetnek anyagi dolgokban is lehetőségek, ami pozitívnak tűnik. Ezeket most meg kell ragadni, és ne engedjünk a félelmeinknek, mert nagyon-nagyon visszahúznak minket, és ha nem hozzuk meg a döntést, a lehetőségeket illetően, akkor bizony jönnek a problémák, jönnek a nehézségek, és szomorúak leszünk. Azt fogjuk érezni, hogy Úristen, meg kellett volna, mint a Mézga családban, miért nem a Hufnager Pistához mentem, ugyanez az érzés lesz, csak másban, hogy miért nem ragadtam meg azt a lehetőséget. De ha nem ragadjuk meg, akkor már késő lesz. Úgyhogy most meg kell ragadni a lehetőséget, és nem szabad, hogy a félelmeink irányítsanak minket, mert azzal nem vagyunk őszinték önmagunkhoz. És megint csak itt van, hogy visszahúzhat minket valami, a régi minták, a régi dolgok, mert régen az így történt, úgy történt, mindegy, hogy történt. Most igenis kapunk erőt, lehetőséget, és használjuk ezt ki, és induljunk el végre valamerre, mert oké, hogy fejben már ott van, elképzeltük, álmodoztuk magunkat vele kapcsolatban, de itt az ideje konkrét lépéseket tenni a céljaink érdekében. Hát a harmadik héten, ha elindulunk a terveink irányába, akkor lehet, hogy lesznek olyan kisebb nehézségek, amivel szembe kerülünk, de ezek pont azért jönnek, hogy a maximumot kihozzák belőlünk. Ha viszont nem indulunk el, akkor pedig kifejezetten mutatni fogják azt az égiek, hogy na, most kikerültünk egy olyan lehetőséget, amiből pozitívum jöhetett volna, és az aztán megint csak lelki beteggé tud tenni minket. Nagyon fontos, hogy lehetnek utazások konkrétan, vagy tervek utazással kapcsolatban, és ez ugye mindenképpen anyagi kiadásokkal jár, de megéri, tehát érdemes kiadni, nagyon nagy szükségünk van rá, úgyhogy ha meg tudjuk engedni, nem kell akkor hosszú időre, de amit tudunk, azt engedjünk meg magunknak egy kis kikapcsolódást, egy kis utazást, egy kis rövid kirándulást akár, nem kell több nap, elég akkor csak egy napra vagy fél napra, de valahogy kicsit mozduljunk ki, ezt várják tőlünk, ezt várja tőlünk a lelkünk is, hogy egy kicsit kikerüljön abból a kerékből, abból a körforgásból, amiben benne van, hogy tisztán tudjon látni, hogy ki tudjon tisztulni a szellemünk, az elménk, mindenünk, és a lelkünk is meg tudjon tisztulni, úgyhogy nyugodtan induljunk el, és lehet, hogy ez egy kisebb ráfordítással jár, de ha tehetjük, akkor csináljuk, mert mindenképpen pozitív haszna lesz számunkra. Az utolsó héten pedig a régóta működő kapcsolatok és a nagyon régóta működő akár barátságok, bizonyos titkok felszínre kerülése miatt vagy befejeződhetnek, tehát olyan dolgokra fognak rálátni a felek, akár párkapcsolatban, akár barátságban, ami eddig teljesen homályos volt, és nem vették észre, nem látták. Jönnek a felismerések, hogy Úristen, ez van, ez történt, ezt csinálta, így van, és ezért megszűnhetnek. És ezek nem véletlenek, ezek teljességgel az égiek által történnek, hogy igenis, most már ki kell robbanni abból, ami nem működik, ami már nem húzható tovább, és ezért
besegítenek az égiek, hogy akkor oda teszik azokat a dolgokat, amit még szükségesek, egy kis löketnek, mert nagyon sok olyan is van, ahol teljesen boldogan élnek a kapcsolatban, gondolja azt az egyik fél, a másik fél meg teljesen máshol jár. És most akkor kiderül, jönnek a lebukások, jöhetnek a lebukások, vagy jöhetnek olyan információk innen, onnan, amonnan, amire aztán tényleg senki nem számít, és bizony ez meg fogja nehezíteni a dolgokat, a kapcsolat megmaradását illetően, de ha már nincs értelme annak a kapcsolatnak, nincs dolga egymással a két embernek, akkor igenis annak valahogy el kell szakadni, és hivatalos úton is el kell indítani a megszüntetését ezeknek a kapcsolódásoknak, vagy ezeknek a baráti kapcsolatoknak is akár, mert ami nem visz előre, ami már nem szolgálja a lelket fejlődését, annak már nincs értelme. Ha pedig olyan kapcsolatban vagy, ahol minden jó, minden szuper, és tényleg így is van, akkor ezek a kapcsolatok viszont most nagyon megújulhatnak, nagyon megerősödhetnek, vagy ha régóta vársz valakire, hogy kapcsolódni tudjatok, akkor most megtörténhetnek olyan kis csodák, amik kifejezetten azt segítik, hogy megújuljon ez a kapcsolat, hogy legyen felvállalás. Nem azt jelenti, hogy már most azonnal meg is tud történni ez a felvállalás, de már nagyon közel vagyunk hozzá, már tényleg csak egy kis, nagyon picikét kell hozzá várni, még egy kis nehézség, amin át kell menni, de már annyi nehézségen átmentek az ilyen típusú kapcsolatok, hogy ez már tényleg az utolsó hajrá, úgyhogy itt érdemes még egy nagyon kicsit türelemmel lenni, és kifejezetten nehézséget mondom, azokban a kapcsolatokban fognak okozni ezek az energiák, ami már nem működik, aminek már fel kell bomlania, mert azokat már nem lehet tovább nyújtani. És ugyanígy egyébként akár a munkaterületén is jöhetnek be olyan külső információk, akár új dolgok, új állások megjelenése, az ötlet, hogy vállalkozó legyél, hogy bármi, ami előbbre visz téged, és ezzel kapcsolatban kapsz olyan pluszt, amitől meg tudsz újulni, és azt érzed, hogy na jó, oké, most eljött a pont, hogy igenis megyek. Akár költözés is lehet, egy költözés gondolata is ott lehet, hogy igen, el akarok indulni, meg akarok indulni, és ezzel kapcsolatban egy picit segbe billentenek minket az égiek, hogy induljunk el, hagyjuk már magunk mögött a megszokott, a nagyon erőteljesen komfortzónán belüli dolgokat, ugorjunk ki abból a komfortzónából, és találjuk meg azt a lehetőséget, azt az utat, azt a helyet, azt a valamit, ami igazán feltölt minket, mert erre van a legnagyobb szükségünk, hogy fel legyünk töltve, hiszen feltöltekezve tudunk igazán működni jól ebben az életben. Asztrológiai szempontból a július hónapban az erőszakosan változásra kényszerítő és nagyobb veszélyeket magában rejtő Mars-Uránusz együttállás szerencsére a hónap utolsó harmadában már nem fecegeti tovább a határainkat, a nap viszont egész hónapban szemben fog állni a Plutóval, ez folyamatos hatalmi harcokat hozhat, kicsiben és nagyban egyaránt, és ennek a megoldása soha nem a támadással védekezés, sokkal inkább elő kell csalogatni magunkból a kompromisszum képességet, a megértést, és az égiek ezt fogják is jutalmazni, már azoknak, akiknek sikerül előcsalogatni. A hónap közepétől a Szaturnusz kvadrátja Jupiterrel megnehezíti, és rendesen próbára is teszi majd a türelmünket, főként azon dolgainkban, amik 7 évvel ezelőtt kezdődtek, úgyhogy itt az ideje körbe gondolni, hogy mi kezdődött az életünkben 7 évvel ezelőtt, milyen dolgok voltak, mi jelent meg az életünkben 7 évvel ezelőtt, és ezzel kapcsolatban most aztán próbára lesznek téve a türelmi faktoraink. Hirtelen kiugrással most mégis várjunk egy kicsit, inkább hozzunk magunkba létre egy rendet, és amiben segíteni akarnak az égiek, hogy kiugorjunk, ott most már tegyük meg az első lépéseket. Az Uránusz napszextil megtámogat minket rengeteg kedvező lehetőséggel, hogy a nehézségek ellenére a kezünkben tarthassuk az életünket, és sikereket érhessünk el.
Hát csodálatos júliust kívánok mindenkinek, minden jót, és aki szeretne személyre szabott elemzést tőlem, vagy asztrológiát, vagy kártyakirakást, keressetek a www.diona.hu weboldalon, és ott minden információt megtaláltak ezzel kapcsolatban. Sziasztok!